Az üveg számomra mindig egy varázslatos anyag volt, hiszen mindig rácsodálkoztam arra, hogy mennyi mindent lehet belőle készíteni. Egy különleges dolog, viszont nem ismerem a szabályozását és azt, hogy hogyan készül. Most erről fogok beszélgetni. Laci, miből van pontosan az üveg? Az üveg alapvetően kvarchomokból van, ez a fő összetevője, de természetesen sok olyan adalékanyag vagy olyan anyag van benne, ami a különböző tulajdonságait tudja befolyásolni. Így például az ablaküveg a normál üveg, vagy vannak akár olyan üvegek, amik jobban hőállóak, vagy egyéb speciális üvegek. És egyébként ezt az üveget vannak olyan cégek, akik ugye saját maguk olvasztják, illetve vannak olyan cégek, akik akár ezt csak tovább feldolgozzák, tehát vágják, melegítik, formálják. Mitől függ, hogy milyen adalékanyagokat adnak hozzá az üveghez? Attól függ, hogy mi lesz az üvegnek a célterülete, mihez fogják használni majd a végén. Lehet használni sima ablaküvegnek, vagy akár laboratóriumeszköznek, illetve akár optikai üvegnek is. És ez természetesen meghatározza azt, hogy milyen komponensek, milyen adalékanyagok kerüljenek az üvegolvasztás során az olvasztókemencébe. Nagyon fontos dolog, hogy az európai gyártókra nagyon szigorú szabványok vonatkoznak, és nagyon nagy kontrollnak is vannak kitéve. Az adalékanyagok fontos szerepet játszanak, hiszen az üveget nagyon sokszor a szánkhoz vesszük, élelmiszert tárolunk bennük, és nem mindegy, hogy esetleg kioldódik-e belőlük valamilyen olyan anyag, aminek nem kellene. Ezek alapján, ha jól sejtem, azért az üvegnek a gyártási technikája rengeteget fejlődött az elmúlt évtizedekben, ugye? Természetesen a gyártási folyamatok minden téren sokat változtak, bár egyébként az üveg alapanyagának összetétele az már akár 1800-as évek végétől szinte állandó. Természetesen vannak finomítások, de alapvetően állandó. Az üveg továbbfeldolgozás viszont nagyon nagy mértékben változott az elmúlt időszakban. Nyilván, hogy a gépesítés, a robotok, azok a gyártási mindennapokban is helyet követeltek maguknak. Ez a nagy technikai változás előidézte azt is, hogy most már sorozatgyártásban lehet az üvegeket gyártani? Nem csak sorozatgyártás van, mindenféle gyártás van, én úgy gondolom az egész világon. Lehet gyártani kis manufakturális és igazán teljesen kézzel készült termékeket. Mondjuk ide sorolnám egy laboratóriumi eszközöket, mérőeszközöket, műszaki eszközöket, és természetesen a nagy sorozatgyártású termékek is készülnek, mondjuk egy szélvédő, vagy akár egy teáskanna. Fontos a minőség és a folyamatos fejlesztés? Véleményem szerint nagyon fontos a minőség, és ezt csak a folyamatos fejlesztéssel lehet elérni. A minőség sok esetben nem látszik egy üvegen, hiszen ugyanúgy néz ki, de ennek ellenére ugyanaz a típusú üveget, hogyha mondjuk gázlángra tesszük, az egyik az szétreped, a másik nem, forró vizet öntünk a pohárba, az egyik az szétreped, a másik nem. Én úgy gondolom, hogy ezért a minőség nagyon fontos. Ezek szerint a minőségi üveg tulajdonképpen időtállóbb is? Először lehet, hogy vitatkoznék vele, de nem is biztos, hogy kell, mert alapvetően az üveg az nagyon időtálló, de természetesen a használat során, hogyha kevésbé minőségi, akkor valószínűleg hamarabb tönkre is fogjuk tenni. Szóval, hogy egy személyes példát mondhatnék, akkor édesapám mindig azt mondta nekem, hogy az üveg az nem kopik, az törik.